Következzék az évértékelő pártelnökünktől, akit a Facebook egyetlen magyar politikusként a mai napig tilt, a nevét sem írhatjuk le, mert félnek a globalista rendszer ellenségétől, akinek életútja egyenes, hiteles, nem úgy, mint ezeknek. Eszmeileg a Fidesszel szimpatizálok, ezt Soros György mondta egy interjúban még 1991-ben. A cikk a Fidesz Press című pártlapjában jelent meg 27 éve. A milliárdos egyebek mellett arról beszélt, idézem, tény, hogy a Soros Alapítványnak is szerepe van tehetséges fiatal politikus gárda kinevelődésében. Én őket tartom a jövő ígéretének. Soros György akkor azt mondta, kész akár pénzzel is támogatni a Fideszt. Több ma vezető fideszes politikus is Soros ösztöndíjas volt. A Fiatal Demokraták Szövetsége az SZDSZ mellett a másik liberális párt. Úgy gondolom, hogy nem igazán szerencsések azok a kijelentések, amelyek eleve erkölcsileg megbélyegzik azokat az embereket, akik ebben az országban Pozsga Imrére akarnak szavazni. Orbán Viktor vagyok, 1987 nyarán végeztem a jogi karon, 1983-tól 87-ig a jogászszakkollégiumnak voltam tagja, jelen pillanatban pedig a Soros Alapítvány ösztöndíjasa vagyok. A magyar sziget azt is megmutatta, hogy ez a nemzet élni akar. És ez a nemzet határok nélkül szeretne élni, mert a magyar szigetet képes fenntartani a közönsége úgy is, hogy sem támogatónk, sem szponzor nincsen, és ugye az állam és az állami szervek, hatóságok, ahol csak lehet, akadályozzák a tevékenységünket, működésünket. Ez jogtiprás és törvénytelen. Ez a mi hazánk, ez a miénk. Sokszor akarták már elvenni tőlünk, mindig megvédtük. Most is készen állunk arra, hogy megvédjük és építsük ezt a hazát. Vár a munka minket. Induljunk el tehát együtt a régi és egyben új utunkon. Ez a mi hazánk, fel a győzelemre! Nincs az a Zuckerberg, nincs az az Orbán Viktor, nincs az Emmanuel Macron és nincs az a Klaus Schwab, aki meg tud benneteket állítani. Mi itt állunk, készen arra, hogy folytassuk a csodákat oligarchák nélkül, ha kell az egész világgal szemben. Mi ezt a csatát most megnyertük, de folytatódik ez a küzdelem, addig, ameddig egész Magyarországot fel nem emeljük. Köszönöm mindenkinek! Az előttünk álló parlamenti ciklusban rengeteg teendőnk lesz ezzel kapcsolatban, rengeteg bepótolni való, illetve rengeteg eltakarítani való is lesz még előttünk, hogyha azt szeretnénk, hogy Magyarországon, sőt a Kárpát-medencében, sőt a nagyvilágon minden magyar úgy érezze, hogy Magyarország a magyaroké.
Kérem, miniszterelnök úr, hogy legyenek elég bátrak és menjenek nekik ezeknek a disznófejű nagyuraknak. Éljünk azzal a gyanúperrel, hogy hát ha bizonyos kérdésekben értelmesen is tudunk egymással beszélni. Továbbra sem kaptam érdemi választ arra, hogy a digitális adótól miért fél a kormány, fél esetleg a Facebooktól. Önök egyedül maradtak az ENSZ-ben is, az Amerikai Egyesült Államokkal és Izraellel, akkor, amikor elutasították azt az ENSZ határozatot, ami humanitárius tűzszünetet sürgetett. Önök ráadásul Magyarország gazdasági érdekei ellen cselekszenek, hiszen látható, hogy a világ háromnegyedével szemben állnak ebben a kérdésben. Ez nem lehet Magyarország érdeke. Nagyon érdekes, hogy ebben a kérdésben ráadásul kialakult megint a nagy koalíció, hiszen önök egyetértenek, a Fidesz, a DK, a Jobbik és minden párt. Egyedül a Mi Hazánk mozgalom az, amely kimondja, hogy a terrorizmus minden fajtáját elutasítjuk. Tehát azt is, amikor izraeli civileket mészároltak le, izraeli civileket túlszulejtettek. Ugyanúgy, mint ahogy elutasítjuk azt is, amikor most gázai civileket mészárolnak. Miniszterelnök úr, az ENSZ főképviselője szerint legalább 3000 gyermeket lemészároltak Gázában, és önök némák. Hogyan tud így tükörbe nézni, miniszterelnök úr? Milyen nemzeti pártot képviselnek itt maguk? Hát amit önök javasolnak, az a magyar emberek érdeke, a magyar tuszok ellen lett volna. Gondolják át legközelebb, külpolitika bonyolult terület. Akkor merészkedjenek oda, hogyha értik, hogy mit veszünk. A Fidesz semmi más nem csinál, mint átveri a saját nemzetérzelmi szavazóit, amikor hazudik nekik, amikor folyamatosan, állandóan a saját elveivel, a saját mondandójával szembe megy, és ami pedig még mielőtt elmegy az utolsó balliberális képviselő is, most megmutatták megint ismét az arcukat, semmi más nem csinálnak, mint az amerikai gyökerű, nemzetközi pénzemberek, globális nagyvállalatok utasításait végrehajtják. I am here for a new European alliance. Long live the Netherlands. Long live Hungary. Long live Europe. This is my home. I'm getting my home. Shame on you. With report like this, you are not protecting the human rights. You are creating the darkest dictatorship. Mi vagyunk azok a magyarok, akik nem vagyunk hajlandóak félni, és nem vagyunk hajlandóak feladni a saját hazánkat. Mert ezt a harcot, ezt a küzdelmet az őseink és az utódaink miatt is meg kell vívni. Első nem más mindig, mint Magyarország és a magyarok, és minden csak ezután. Haladunk tovább ezen az úton, megalkuvások nélkül, de ésszel, keményen, és azt gondolom, akkor eljön majd a győzelem is. Fel a győzelemre! Hölgyeim és uraim, jöjjön a magyar ellenállás vezetője, a Mi Hazánk elnöke és frakcióvezetője, Toroczkai László! Tisztelt honfitársaim! Kedves Mi Hazánkos bajtársaim! Tisztelt európai szövetségeseink! Tisztelt nagykövet urak! Tisztelt nagykövet asszony, diplomáciai képviseletek! Hogyha az elmúlt esztendőt kell értékelnem, akkor nagyon könnyű a dolgom. Ugyanis semmi olyan nem történt tavaly, ami igazán meglepett volna minket. Kiderült a tavalyi esztendőben is, hogy a magyarság előtt és Magyarország előtt csak 3 lehetséges út kínálkozik. Ez a 3 lehetséges út, ez általunk jól ismert út. Az egyik, ami egy több évtizedes út, ez a balliberális pártok útja. A balliberális pártok útját, ahogy mondtam, már nagyon jól ismerjük, tehát erről túl sokat nem is szeretnék mondani. Az ő útjuk az azért is nagyon egyszerű, mert semmi más nem csinálnak, mint hogy elárulják a hazát, elárulják a nemzetet. Teszik mindezt amerikai dollárért. A különbség tulajdonképpen csak annyi a korábbi, mondjuk a 20 évvel ezelőtti helyzethez képest, hogy most először konkrétumokat is kaptunk tőlük.
Igaz, nem tavaly, hanem még 2021 év végén a 2022-es parlamenti választások nyitányaként megtartott balliberális előválasztás során, amikor a magyar politika Mr. Bean-je, Márki Zaj Péter volt olyan kedves, és konkrétan bemondta, hogy 4 milliárd forintnyi amerikai dollár érkezett a bankszámlájukra. Ezt régóta sejtettük, hogy így finanszírozzák őket, csak nem volt még egy ilyen Mr. Bean, aki ezt elmondja élő egyenes adásban. Nyilvánvalóan ez csak a jéghegy csúcsa. Nyilvánvaló, hogy sokkal több pénzt kapnak, és ezért a rengeteg pénzért ezek a balliberális pártok nem tesznek mást, mint hogy elárulják Magyarországot, elárulják magyarságot, sőt, elárulják az egész civilizációnkat. Az ő útjuk nagyon világos. Ezt a Demokratikus Koalíció meg is fogalmazza a programjában, ők Európai Egyesült Államokat akarnak. Van Amerikai Egyesült Államok, és ők pedig szeretnének ebből egy Európai Egyesült Államokat. Nemzetek nélkül, nemzetek Európája nélkül, önrendelkezés nélkül, és az emberek, az európai emberek szabadságjogai nélkül. Ilyen egyszerű az ő politikájuk. Talán nem is érdemes róluk túl sokat beszélni, de azért mégis azért jegyezzük meg, hogy melyek azok a pártok, amelyek ezt a balliberális tömböt alkotják. Ugye van egyszer az előbb említett Demokratikus Koalíció. A Gyurcsány család vezeti ezt a pártot. Nekik legalább van valamiféle programjuk, ami ugye úgy kezdődik, hogy Európai Egyesült Államokat szeretnének. Világos beszéd. Aztán utánuk következik úgy sorrendben a Momentum, ami egy lombik baby, de nem sikerült ez a lombik baby. Elfuserált lombik baby, ugyanis a mesterséges megtermékenyítés pillanata még elég jól nézett ki. Ugye ott Párizsban, az elnöki palotában, amikor együtt fotózkodtak a Momentum alapítói néhány egyetemista a Macron családdal, Emmanuel Macronnal, a Rothschild bankház alkalmazottjával, aki mellesleg Franciaország elnöke. De hát nem jól sikerült a projekt. Ugyan rengeteg pénzt ölnek ebbe is, de nem jól sikerült. Már a nevüket sem tudjuk. A Momentum elnökeinek, frakcióvezetőinek. Tegye föl a kezét, aki jelenleg tudja, hogy éppen most ki is a párt elnöke. Mármint a Momentumé. Na jó, elődnek munkai kötelesség, akkor volt egy ember. Gelencsér vagy Gerencsér, hogy kell leírni a nevét, azt tudod azért? Szóval az egyik elnök zuhanyoztatta az elektromos rollerét, aztán nem értette, hogy elromlott. A másik remegő kézzel így a parlamentben nem volt képes magyarul, lehet, hogy más nyelven kellett volna írni neki, a magyarul legalábbis nem tudta felolvasni a beszédét, amit írtak neki. Szóval reménytelen ez a lombik baby történet. És aztán, hogyha utána keressük a pártokat, akkor nehéz találni, de azért hadd említsek meg még egy pártot ebből a balliberális tömbből, ugye ez a kétfarkú kutyapárt. Nehogy valaki azt gondolja, hogy ez valami harmadik út. A kétfarkú kutyapártot meg kell akkor nézni, amikor kormányozni tudnak, amikor hatalmat tudnak gyakorolni, mint például Ferencváros esetében, ahol az alpolgármester asszony, a kutyapárt társelnöke, Döme Zsuzsanna. Pontosan ugyanazt a politikát valósítja meg, LMBTQ és minden egyéb őrülettel, mint a többi balliberális párt. Aztán van itt még néhány pár, de ezeket nem említeném. Talán akit még érdemes a balliberális táborból megemlíteni, az a Jobbik, amely ugyan most fölvette még azt a nevet is, hogy konzervatívok, és szeretnének visszatérni erre az oldalra, de hát ettől függetlenül ugye az ő elnökeik nevét is most már egyre nehezebb megegyezni, Gyöngyösi Márton talán jelenleg az elnök, aki még a tavalyi esztendőben is képes volt megszavazni Brüsszelben európai parlamenti képviselőként a migránsok kényszer szétosztását, tehát ez azt jelenti, hogy a brüsszeli döntés értelmében Magyarországra is küldeni kell. Hiába nem akarnak jönni az alacsony bérek miatt, de ide kényszerítik majd őket, Nyugat-Európából. Szóval ez a Jobbik, nehogy valaki azt gondolja, hogy ők visszatérnének, vagy visszatérhetnek a nemzeti oldalra, maradnak ugyanazok az elvtelen megélhetési politikusok, akik eddig voltak, és abban a pillanatban, amikor két konzervativizmus emlegetés közben megszólal mondjuk a pártelnök Gyöngyösi Márton, és kap ilyenkor egy telefont David Pressmantől, az amerikai nagykövettől,
őt nem hívtuk meg ma este, akkor azonnal rohan egy szédervacsorára, és azonnal hajbókol, sőt, még azt a megaláztatást is elviseli, hogy mint egy pincsi kutyát a nagykövet oda ülteti a lába mellé, megalázva őt a 10-valahány évvel ezelőtt tett antiszemitának nevezett mondataiért. Szóval van még a balliberális oldalon egy-két párt, őket már tényleg nem említem meg, mert figyelek az időre, de azért említsük meg, hogy van egy Jakab Péter párt, nyilván futottak még kategória, de ő azért most szélső liberális baloldalról előzi a DK-t, amikor az elszakított területeken élő magyar testvéreink ellen uszít. Tehát újra szeretném felhívni mindenkinek a figyelmét arra, hogy ne felejtsék el, hogy ez a balliberális oldal még mindig ugyanolyan, mindig ugyanúgy egységes, mint ahogy volt a 22-es választások előtt. És amikor ők kapják a parancsot a főnökeiktől, akkor azt ők mindig szolgai módon végre fogják hajtani. De vajon kik ezek a titokzatos pénzemberek? Kik azok, akik küldték például ezt a 4 milliárd forintnyi dollárt? Ugye az egyszerű válasz az lenne, hogy az Amerikai Egyesült Államok kormánya, az Amerikai Egyesült Államok fizetett hazárulói, akikről eddig beszéltem. Mondhatnánk, hiszen vannak Magyarországon médiumok, amelyeket nyilvánosan az amerikai kongresszus hoz létre, alapít és finanszíroz. Például Szabad Európa, ugye, csak egyet hagy emeljek ki közülük, szabadeurópa.hu, egy ilyen multifunkciós hírportál, és azt gondolná az ember, hogy ugye legalább nem ironizálnak. Szabad Európa, amit az amerikai kongresszus hozott létre. Mennyire szabad ez az Európa? És mondhatnánk, hogy tényleg nagyon egyszerű a történet, mert vannak olyan újságírónak álcázott CIA ügynökök Magyarországon, akik hamarabb tudják, hogy a Mi Hazánk mozgalom milyen megkereséseket fog kapni külföldről, mint mi magunk. Éppen egy héttel ezelőtt Panyi Szabolcs, csak hogy említsek valakit díszes társaságból, kereste meg a Mi Hazánk mozgalom sajtóosztályát azzal, hogy igaz-e az a hír, hogy Oroszországból meghívták a Mi Hazánk mozgalmat választási megfigyelőként a márciusban esedékes oroszországi választásokra. Gyorsan körbe kérdeztem az elnökség tagjait, hogy gyerekek, ti tudtok ilyenről? Mert én hozzám nem futott be semmilyen megkeresés. Nem. Úgyhogy válaszoltunk Panyi Szabolcs úrnak, aki valamilyen hírportál munkatársa, amerikai finanszírozással, és 2 nap múlva egyszer csak kaptam egy Telegram üzenetet egy külföldi újságírótól, hogy lenne kedvünk Oroszországba kimenni választási megfigyelőnek. Szóval megérkezett az invitálás. 2 nappal hamarabb, kicsit sietett, túl gyors volt a CIA. Szóval egyszerű lenne, hogyha azt mondanám, hogy igen, az Amerikai Egyesült Államok kormánya, vagy mondjuk az amerikai kongresszus finanszírozza ezeket a magyarországi pártokat. A helyzet az ennél sokkal bonyolultabb. Hogyha megnézzük ezeket a hírportálokat, akkor ugyanis azt látjuk, hogy különböző, bár Amerikában bejegyzett, de nemzetközi alapítványok finanszírozzák őket. Van közöttük olyan, hogy Rockefeller Brothers, persze ott van közöttük Soros György és a többiek alapítványai. És a kérdés, hogy ezekbe az alapítványokba kik teszik a rengeteg pénzt? Kik működtetik ezt a globális rendszert? Ez az igazi nagy kérdés. Ezt kellene megfejtenünk. És amikor az elmúlt években folyamatosan a Mi Hazánk mozgalom ezt tette, és én magam régi oknyomozó újságírói énemet elővéve évek óta próbálom azt a mulasztást megtenni, amit mondjuk a Fidesz hangzatos nemzeti politikája ellenére nem tesz meg, akkor azt látom, hogy Soros György, aki valóban egy gazember, és spekuláns, aki nemzeteket tett már tönkre, aki bedöntött nemzeti valutákat külföldön, Soros György csak egy ilyen kis törpe a többihez képest. És ezekről a pénzemberekről, hogy mondjak egy-kettőt közülük, mondjuk a BlackRock, a világ legnagyobb, csak hogy a legnagyobbat említsem, világ legnagyobb vagyonkezelője, amely csak egyedül 10 billió amerikai, még egyszer mondom, tehát ez nem tévedés, sok ilyen YouTube kommentet kaptam, hogy rosszul fordítottam angolul, nem. 10 billió, tehát nem rossz fordítás. Ez 10 billió amerikai dollár, amit csak ez az egy vállalat kezel. Ez több, mint a legtöbb nemzet teljes költségvetése. És a BlackRock mögött álló embereket is ismerjük. Larry Fink,
és a többiek. Miért nem hallanak önök soha egyetlen egy fideszes képviselőtől, Orbán Viktortól, vagy fideszes óriás plakáton, miért nem hallunk róluk soha? Hát főleg, hogyha ők ott állnak a balliberális oldal mögött. Miért nem hallunk soha róluk? Hát azért nem hallunk róluk, mert a Fidesz pontosan úgy együtt dolgozik velük, mint hogy a balliberális oldal, annyi különbséggel, hogy a Fidesz próbál üzletelni. A balliberálisok már az sem. Ők az egyszerű szolgai utat választották. Nemhogy nem hallunk róluk, hanem nekünk, a Mi Hazánk mozgalomnak, nekem személy szerint kellett azt felfednem, és felhívnom az országgyűlésben a figyelmet arra, hogy ennek a BlackRocknak a közép-kelet-európai központja itt van Budapesten. És nem, hogy Szijjártó Péter adta át az épületüket a Váci úton, hanem még a magyar adófizetők pénzével támogatták meg a BlackRockot. Hát még egyszer mondom, 10 billió amerikai dollár a vagyona annak a cégnek, amihez képest a magyar költségvetés is eltörpül, és ezt pont meg kellett adományozni a magyar adófizetők, mondjuk a magyar kis- és közepes vállalkozók adójával. Egészen elképesztő. És nézzük, hogy ezek az emberek, Rockefellerek, a Rothschildok, persze Soros is, meg az összes többi, akit az előbb felsoroltam, miért olyan nagy probléma? Azért óriási probléma, mert természetesen minden üzletember, minden milliárdos azt csinál a pénzével, amit akar. A baj ezekkel a pénzemberekkel az, hogy ők politizálnak. Az a baj, hogy a BlackRocknál és az összes többi, a Rockefeller Brothers alapítványt éppen ma reggel néztem meg, mindegyik úgy kezdi a bemutatkozását, politikai tevékenységét azzal kezdi, hogy leírja, hogy azért a pénzért, amit ad befektetésként, ami persze aztán neki sokszorosan megtérül, mit vár el. És az nem egy gazdasági vagy pénzügyi kérdés, hogy LMBTQ, stb. Jogok, migráció, kötelező vakcina, és a többi. Ezek hogy is jönnek ezeknek a milliárdos üzletembereknek a tevékenységéhez? Ki választotta meg őket? Ki szavazott rájuk? Hogyan létezik az, hogy megkerülhetik a demokráciát? Hogyan létezik az, hogy ők dönthetik el, hogy egy országban hogyan gondolkozzanak az emberek? Akár családról, hagyományos férfinő kapcsolatról, akár a bevándorlásról, akár a saját egészségükről. Hát azért van ez, és azért vannak ezek a pénzemberek, amelyeknek ernyőszervezete is vannak, hogy csak talán a legismertebbet hadd emeljem ki, a Világgazdasági Fórumot. Azért, mert egyrészt a saját pénzügyi érdekeiknek megfelelően alakítják a világot, de ami még ennél is rosszabb, hogy vannak sötét ideológiai terveik is. És ezek azok, amelyeket nyíltan elmondanak akár egy davoszi csúcstalálkozón. És nekünk ezekkel az elvekkel nagyon-nagyon-nagyon komoly problémáink vannak. Többek között azért is van komoly problémánk, mert ezek az elvek, ez a nyomulás, ez Ukrajnában háborúhoz vezetett. Az, hogy 2013 év végén Kijevben puccsot hajtottak végre, az teljesen nyilvánvaló. Ezt nem is nagyon vitatja senki. Ennek a puccsnak lett aztán a következménye sok minden. Pogrom Odesszában, többek között olyan emberek voltak ott, olyan ukrán politikusok, mint Oleksij Goncsarenko, akivel még tegnap reggel egy légtérben voltam, mint hogy most önökkel veletek, hiszen tegnap még Strasbourgban voltam az Európa Tanács ülésén, és akit most az Európa Tanács vezetése, akik gyakorlatilag brüsszeli döntéshozók, a mi bizottságunk, ahol én magam is tag vagyok, és Petr barátom is, ennek a bizottságnak, amely a migrációval foglalkozik, az elnökévé tették ezt az Oleksij Goncsarenkót, azt az ukrán nacionalista politikust, aki nem csak magyar ellenes, hanem még emellett ott volt akkor Odesszában 2014-ben, amikor több mint 50 oroszpárti civil tüntetőt az odesszai szakszervezeti székházban meggyilkoltak. Több mint 50 embert. Ennyire demokratikus az a folyamat, ami aztán egy háborúhoz vezetett. Ez a háború tönkreteszi Európát.
Ennek a háborúnak a legfontosabb következménye, hogy az európai gazdaságot padlóra küldik. Ami emellett még történik, az az, hogy Ukrajnát már felvásárolta a BlackRock. Volodymyr Zelenszky első külföldi útja, amikor először elhagyta a háború kitörése után Ukrajnát, egyenesen Washingtonba vezetett, csak azért, hogy aláírja azt a szerződést, amit a BlackRockkal kötöttek. És ne gondolja senki, hogy az agyonbombázott, tönkretett Ukrajnának nincsenek értékei. A mezőgazdaságát tekintve az egyik legértékesebb terület egész Európában. Kincseit tekintve tele van gazdagsággal az ország. Hiába lövik szét az épületeit. Hiába írtják ki az ott élő embereket. Hiába kényszerítették bele őket egy olyan testvérháborúba, aminek nyoma nem volt 2013 előtt. Én magam jártam az úgynevezett Ukrajnában, jártam Kárpátalján többször, és láttam, mindig felüdülés volt oda menni, hogy mondjuk Erdélyhez képest, ahol mindig is a hétköznapokban is látszott az izzó ellentét a magyarok és románok között, vagy mondjuk az általam szintén nagyon jól ismert egykori Jugoszlávia területén, ahol kézzel tapintható volt mindig a feszültség a horvátok és a szerbek között, amikor a mai Ukrajnába mentem, akár Kárpátaljára, akár a Kárpátokon túlra, a legnagyobb testvéri szeretetben éltek, még a 2000-es évek elején az ott élő népek. Ukránok, oroszok, magyarok és mindenki. Ne felejtsük el, 1991-ben még a kárpátaljai ruszinok, oroszok, ukránok túlnyomó többsége Magyarországgal szeretett volna egyesülni, és nem Ukrajnával. És itt sikerült mindössze néhány év alatt egy borzalmasan véres háborút kirobbantani, amely ma már tel is tele van gyűlölettel. Ami az ukrajnai háborút illeti, a mi üzenetünk nagyon világos és egyértelmű. És mi nem képviselünk mást sem Brüsszelben, sem Strasbourgban, sem sehol a világon, mint amit itt képviselünk Magyarországon, ellentétben a Fidesszel. A mi üzenetünk nagyon egyszerű. Azonnali tűzszünet, béke és tárgyalásos úton megegyezés. Ami pedig a világbéke mellett minket, magyarokat különösen illet, az pedig Kárpátalja kérdése. 1991-ben volt egy népszavazás Ukrajnában. Emiatt, az ukrajnai referendum miatt zajlik ma a háború, hiszen ez a népszavazás jelölte ki a mai szuverén Ukrajna határait. Ha nem lenne ez a népszavazás, nem hivatkozhatnának mire az ukránok, hogy miért harcolnak, miért küldik őket a frontra az utolsó ukránig és az utolsó magyarig, kárpátaljai magyarig. Csak hogy ez a népszavazás még egy ügyben döntött, és az pedig Kárpátalja kérdése. Ugyanis ugyanez a népszavazás döntött Kárpátalja önrendelkezéséről, 80%-os többségben szavaztak a Kárpátalján élő emberek. Ez azt jelenti, hiszen nincs annyi magyar, ahogy mondtam, ruszinok, ukránok, mindenki arra szavazott, hogy Kárpátalja nyerje el az önrendelkezését. Ezen belül pedig Beregszászjárás központtal legyen magyar területi autonómia Kárpátalján belül. Nekünk magyaroknak, és ezt elmondtam Orbán Viktornak is már a parlamentben, nekünk magyaroknak nem az a feltételünk, bármilyen Ukrajnát érő vagy érintő támogatás esetében, különösen pénzügyi támogatás esetében, amit most Orbán Viktor ismételten felajánlott Ukrajna számára, a magyar adófizetők pénzéből, nem az a feltételünk, hogy Kijev oldja meg a saját ügyeit. A mi feltételünk, mert hogy magyarok vagyunk, az nem más, mint az 1991-es referendum végrehajtása. Kárpátalja önrendelkezése magyar területi autonómiával, és hogyha ennek a háborúnak, Ukrajna államiságának megszűnése lesz a vége, hiszen jelenleg ez is bekövetkezhet, akkor viszont egyetlen magyar parlamenti pártként szeretném ezúton jelezni, hogy mi igényt tartunk Kárpátaljára. Nézzük ugye a második utat, Magyarország előtti második utat, a balliberális első út, ami valójában nem
balliberális, hanem egy olyan globalista út, amit a finanszírozói irányítanak. Nézzük a második utat, ez a Fidesz útja. Mi ez az út? Hát ezt nagyon nehéz követni. Ez gírbe-gurba. A liberális internacionálétól eljutottak az európai nemzeti radikalizmusig, az úgynevezett ellenfeleink által szélső jobboldalinak nevezett európai pártokhoz. Jó nagy utat tett meg Orbán Viktor, az előbb láthattuk, hogy honnan indult. De van ennél jóval nagyobb gond. Az igazi nagy probléma az, hogyha az elmúlt évet nézzük, akkor teljesen értelmezhetetlen Orbán Viktor és a Fidesz külpolitikája. Márpedig ma nem lehet, és az a legfontosabb üzenetem, nem lehet belpolitikát tervezni, nem lehet Magyarország jövőjét megtervezni külpolitikai koncepció nélkül. És ezért hívtunk meg európai szövetségeseket, nem az összeset, de kedves barátaimat, személyes barátaimat, azért hívtunk meg néhány nagykövetet, mert az üzenetünk az, hogy semmelyik ország, sem Hollandia, sem Németország, sem Bulgária, sem Svédország, sem Magyarország nem tud Európában úgy belpolitikát tervezni, hogy közben nincs külpolitikai elképzelése és szövetségesei. A legjobban ezt akkor láttuk, amikor a Covid diktatúra bekövetkezett. De ugyanez van a migrációval, ugyanez van minden egyéb hasonló problémával, ugyanez van a gazdasági kérdésekkel is. Ugyanis a globalizáció technikai értelemben már megvalósult. És vannak, ugyan nagyon kevés, de vannak pozitív következményei is. Ma a legtöbb ember el tud jutni más országokba, néhány óra alatt föl tud pattani egy repülőre. 30-40 évvel, 50 évvel ezelőtt ez még egy különleges dolog volt, ma már úgy ülünk fel a repülőre, mint mondjuk nem tudom, a villamosra. És felfedezhetjük a világot, szövetséget köthetünk egymással. Én tegnap még Strasbourgban vitatkozhattam, ma meg itt vagyok önökkel, veletek. Ezek pozitív következmények. De sokkal több a káros, veszélyes, negatív következmény. Hogyan tudunk mindezekkel szembeszállni? Úgy, hogyha van egy ilyen koncepciónk. Mit akarunk Európával, kikkel akarjuk azt elérni, és hogyan akarjuk a saját független, nemzeti, szuverén országunkat működtetni, gazdasági értelemben is. Kik lehetnek a szövetségeink a nagyvilágban? Márpedig, hogyha Orbán Viktor és a magyar kormány tavalyi politikáját figyeljük, akkor egy totális őrület, ami itt történt. De mit csinált Orbán Viktor? Mit csinált a Fidesz? 13 évvel ezelőtt mi, szó szerint mi magunk voltunk azok, akik javasoltuk a keleti nyitás politikáját. Mit csinált Orbán Viktor? Mindenhova elment üzleti lehetőségeket keresni, elsősorban magának és a NER köreinek kötöttek rengeteg üzletet, nem sorolnám föl, hogy milyen üzleteket kötöttek a nagyvilágon. Talán a letelepedési kötvény az egy ilyen híres globális üzlete volt a Fidesznek, jól jártak vele a magyarok. Ugye még adósságunk is lett belőle. De mégiscsak nyitott Oroszország felé. Helyesen tette. Nyitott más keleti nagyhatalmak felé. Helyesen tette. Nyitott Törökország felé. Helyesen tette. Mindjárt elmondom, hogy miért magyar érdek mindez. Sőt, bevitte Magyarországot a Türk Tanácsba. Csak az a helyzet, hogy az édeskevés. Édeskevés mondjuk Erdoğannak, hogy Orbán Viktor elmondja, hogy kipcsakok, meg nem tudom, kik vagyunk, az nagyon kevés. Nagyon kevés, hogyha utána minden globális ügyben szinte szembe megy, mondjuk Törökországgal. De a következmény az, hogy elveszíti a keleti szövetségeseit, elveszíti Törökországot, elveszíti a nyugati szövetségeseket, mindenkit elveszít, mert senki nem bízik már benne. A tavalyi teljesítménye, Orbán Viktor tavalyi külpolitikai teljesítménye olyan, mint az ő politikai életpályája. Gírbe-gurba, össze-vissza. Talán nem olyan gyorsan változik, mint mondjuk Bona Gáboré annak idején, de azért úgy néhány évente az övé is megváltozik. Ezzel szemben a Mi Hazánk mozgalomnak, és nekem személy szerint nagyon egyenes, következetes és évtizedek óta képviselt állásponton van, ami a külpolitikánkat illeti, vagy illetné. És ez nagyon egyszerű. Haladni kell a korral.
Nem nekünk kell változni. Nem nekünk kell változni, ugye? Bizonyára sokat hallottátok ezt az elmúlt években, évtizedekben. Politikusoktól, akik valójában a saját megélhetési politikai tevékenységüket akarták ezzel magyarázni, hogy meg kell változni nektek, minden ember változik, változzon a politikus, főleg a pártelnök. Nem. Nekünk nem kell megváltozni. Az alapelveink sziklaszilárdan állnak. A világ változik. És a világ óriásit változott, főleg az elmúlt 20 évben, de különösképpen az elmúlt 11 néhány évben. Mi történt az elmúlt 10 akárhány évben? Kína elkezdett felzárkózni az Amerikai Egyesült Államokhoz gazdasági értelemben, elkezdte megközelíteni, aztán beütött a Covid, akkor ugye újra visszaesett Kína, milyen érdekes folyamatok ezek is, majd egyszer kielemezzük, ha a tobzoskán ugye túljutunk, hogy melyik állattól indult a Covid. Nem tudom, tegye már fel a kezét, aki szerint a tobzoskától indult a Covid. Ki az, aki esetleg a cápára tenni a voksát? Denevér, ki az, aki a denevérre teszi? Jó, ki az, aki szerint ez egy laborvírus? Minimum. Köszönöm szépen. Szóval kicsit Kína leszakadt a Covid miatt, de most azért újra kezd fölzárkózni az Amerikai Egyesült Államokhoz. Ami még ennél is fontosabb nemzetközi esemény, az pedig az, hogy létrejött 2011-ben a BRICS. A BRICS, amely már egy olyan tömörülés gazdasági, politikai, katonai értelemben, amely föl tudja venni a versenyt az úgynevezett nyugattal, de a nyugatról szeretnék majd néhány szót még szólni, hogy mi is az a nyugat. És hát nem csak a BRICS-ről van szó. Ugye üdvözöltük itt az esemény elején például a katari nagykövetet. Ugyanis az öböl menti országok is fölzárkóztak. Gazdasági értelemben éppen a szaudi vezetők jelentették be néhány hónappal ezelőtt azt, hogy néhány éven, 5-6 éven belül le akarják váltani Európát a világtérképen gazdasági és politikai értelemben is. Az a hírem, európaiak számára rossz hír, az öbölmenti államok számára jó hír, hogy erre minden esélyük megvan. Ugyanis Európa így zuhan lefelé, gazdaságilag és minden egyéb szempontból, míg az öbölmenti országok így jönnek fölfelé, és már nem csak az ő befektetései, ami eredetileg azért mégiscsak az olajból, földgázból származik, már nem csak azok a befektetések, azok, amik pörgetik az öbölmenti országokat, hanem tudjátok, ez úgy működik, hogy ahol jó és sok a befektetés, az elkezdi vonzani a befektetéseket a világ más részeiről. Látjuk Dubajban, látjuk más helyen, hogy milyen fejlődést jelent ez, milyen óriási gazdagságot, mennyi pénzt ezekben az országokban. Rájuk is kell figyelni. Gazdasági, kereskedelmi értelemben meg különösképpen. És hát nem csak róluk van szó, hanem úgy általában ennek a világnak nagyon-nagyon sok pontján elindultak a változások. És eközben kirobban az izraeli-palesztin fegyveres konfliktus. Ebben a kérdésben mit csinál Orbán Viktor? Az egész világgal szembe megy szinte. A világ 2/3-ával minimum. Már az amerikaiak is próbálják visszahúzni Izraelt ebben a konfliktusban. Izraelnek egyetlen egy szövetségese maradt a saját kormányán túl, aki még mindig tolni akarja ezt a háborút Palesztinában, az Magyarország, amely minden egyes nemzetközi fórumon az izraeli kormánnyal együtt szavaz. Holott nekünk jelenleg gazdasági, de hozzáteszem politikai értelemben a világ 2/3 az, amely partner lehetne, és mindjárt kifejtem, hogy hogyan, és ebben nincsen benne Izrael. Ugyan Izraeltől szeretném hallani Orbán Viktortól, milyen új, a magyar gazdaságot, Magyarországot felvirágoztató üzleti, gazdasági lehetőségeket vár a kicsiny Izraeltől. Miket vár Orbán Viktor? Mert én nem látom a magyar gazdaság számára, hogy nekünk ez miért annyira fontos. De azt látom, hogy mennyire fontos lenne az öbölmenti államokkal kereskednünk, gazdasági kapcsolatokat létesíteni, mennyire fontos lenne a kelettel normális kapcsolatokat létesíteni. Ugyanis lassan rátérek majd a Mi Hazánk mozgalom 3. útjára, és akkor mindenki számára világos lesz, hogy pontosan hova is akarok kiukadni. De még mielőtt rátérnék a 3. útra, egy nagyon fontos szót
szeretnék még úgy mindenkinek az emlékezetébe vésni a mai napról. Nem csak azt a szót, amit fölírtunk ide a falra, ami a rendületlenül szó. És nem csak azért, mert mindenki tudja, hogy hol használjuk a legtöbbet ezt a szót, mi magyarok, hanem azért, mert a mi programunknak az egyik legfontosabb üzenete, hogy rendületlenül. Miért mondom azt, hogy rendületlenül? Azért, mert mi vagyunk azok, akik nem váltogatjuk. Nem váltogatjuk a politikai elveinket. Nem váltogatjuk a barátainkat és a szövetségeseinket. Az alapján, hogy éppen most a saját országukban sikert aratnak, vagy kevésbé sikeresek, nekünk a barátaink maradnak és a szövetségeseink maradnak. Mert nekünk elveink vannak. És ez nagyon fontos üzenet. De a rendületlenül szó mást is üzen. Ha valami rendületlen, akkor az azt jelenti, hogy nem billeg. Az azt jelenti, hogy egyensúlyban van. És a mi politikánknak a legfontosabb üzenete tehát az, hogy meg kell teremtenünk az egyensúlyt. A világpolitikai egyensúlyt, ahol Magyarország megtalálja a helyét. Mert hogy Magyarországnak az adottságai alapján egy ilyen egyensúlyi helyzetre kell törekednie, különben valaki gyarmatosítani fog minket. Volt már ilyen a történelemben elég sokszor. És mi nem akarjuk, hogy minket gyarmatosítsanak. Jelenleg éppen az Európai Unió akar minket gyarmatosítani. Mi azt sem akarjuk. Ez az egyensúly pedig azt jelenti, hogy jelenleg el kell kezdenünk nem nyugati irányba is közeledni. Mert ennél közelebb nem lehetünk az úgynevezett nyugathoz, bár nem szeretem ezt a szót, mindjárt kifejtem ezt is, hogy miért. Nem lehetünk ennél közelebb. Tehát Amerika ennél jobban már nem tud beleszólni a hétköznapjainkba, mint amit az amerikai nagykövet csinál. Hát minden héten beleszól abba, hogy nekünk magyaroknak hogyan kéne gondolkodnunk családról, beleszól azzal is, amikor közzéteszi a képet a két kisfiúkkal, a férfi élettársával. Nekünk ne üzenjen ilyeneket. Nem akarjuk látni. Épp elég szomorú az a kép. Ne akarjon beleszólni abba, hogy kivel kötünk szövetséget. Abba se akarjon beleszólni, éppen kimegyünk-e Oroszországba választási megfigyelőnek. Majd mi eldöntjük. Majd a Mi Hazánk mozgalom eldönti. Hogy van-e időnk rá. De hogy ők nem döntik el helyettünk, az egészen biztos. Az a helyzet, hogy ebben az egyensúlyi törekvésben tehát meg kell találnunk globális értelemben azokat a szövetségeseket, akiket még a kutya sem keresett Magyarország részéről. Mert hogy Magyarországnak nincs is normális diplomáciai tevékenysége. Azokban az országokban, mondjuk az előbb említett öbölmenti országok pénzügyi központjában, Bahreinben nincs amerikai nagykövetség. Hát végül is csak ott tartják a pénzüket a világ leggazdagabb emberei. Minek oda magyar nagykövetség? Minek keresni piacot a magyar vállalkozásoknak, a magyar gazdáknak? Minek a magyar gazdaságnak? Mit csinál jelenleg a Fidesz? Politikusi temetőnek használja a nagyköveti posztokat. Megvásárolt volt jobbikos politikusok. Jó, hát nem mindig jön össze Bencsik Jánosnak például a torontói főkonzuli szerep, pedig hát csak megkapta ő is a jussát a Fidesztől. Addig Fidesz bérencezett minket, Mi Hazánkosokat, hogy végül ő lett a Fidesz bérenc. És hát nem csak jobbikos, hanem balliberális politikusokkal is tele vannak a nagykövetségek. Én akármerre utazom a nagyvilágban, bemegyek a magyar nagykövetségre, mindig egy ismerős arcot látok, már valahol láttam a tévében. Megvették ezeket a régi politikusokat. A magyar diplomáciának nem így kellene működnie. És nem éppen az egyetemről kijött fiatal lányokkal kéne találkoznom, akikről mindig kiderül, hogy valakinek a valakie, már nem rokoni kapcsolatra gondolok. Szóval nem így kéne működtetni a diplomáciát. Úgy kellene működtetni a diplomáciát, hogy olyan embereket küldeni, akik beszélik az adott ország nyelvét, helyi, személyes kapcsolataik vannak, értenek a gazdasághoz, és piacot szerezni egy független, szuverén magyar gazdaságnak. Ezek lennének a külpolitika, külügyminisztérium, külgazdasági minisztérium feladatai. Ezt nem csinálják. Showműsor van, jó videók vannak, de semmi értékelhető teljesítmény. És amikor én azt mondtam, hogy meg kell találni a partnereket, akikkel a globalizmus ellen tudunk küzdeni, akkor az a jó hírem, hogy tele van a világ ilyen szövetségesekkel. És nem csak Európában. Ami Európát illeti, rövid leszek, nagyon egyszerű a dolgunk. Nekünk Európában jelenleg kizárólag azok a partnereink, akik közül most is többen itt vannak,
akiknek az a feladata, ami a Mi Hazánk mozgalom feladata, átvenni a kormányzást. Hollandiában, Svédországban, Németországban, Bulgáriában, Magyarországon, minden európai országban, és végül Brüsszelben is. Ez a feladatunk. Ha átvettük az irányítást, ha győztünk, akkor pedig nagyon egyszerű a dolgunk, el kell döntenünk, mit kezdünk ezzel az Európai Unióval, vagy megváltoztatjuk, és lesz szuverén, független európai nemzetek, országok szövetsége, gazdasági szövetsége, vagy megszüntetjük, és lesz helyette majd akár kétállami megállapodásokkal, országok közötti egyezményekkel lesz majd ugyanígy valamilyen európai szövetség, mert szükségünk van európai szövetségre, de nincs szükségünk pénzemberek, globalisták által irányított Európai Egyesült Államokra. Ilyen egyszerű. Ami a világot illeti, úgy fogalmaztam október 23-án a Corvin közben, hogy globális nyitással, globális összefogással a globalizmus ellen. Mert hogy a globalizmus, a globalisták nemzetköziek. Győzni ellenük csak nemzetközi összefogással lehet, de a jó hírem az, hogy nem csak az előbb említett európai szövetségeseink vannak és egyre erősebbek, hanem szerte a világon nagyon sokan vannak, akik nem akarnak olyan világot, mint amiben jelenleg és mondjuk az elmúlt 10 évben éltünk. Meg kell találnunk a szövetségeseket, meg kell találnunk az öbölmenti országokban, meg kell találnunk keleten, meg kell találnunk nyugaton, délen, mindenhol a világon, és higgyétek el, hogy olyan szövetségeket lehet létrehozni, amelyek le tudják győzni ezeket a globális vagy globalista disznófejű nagyurakat. Végül akkor a harmadik útról. A harmadik útról, bár már sokat beszéltem, de talán a legfontosabb rész az, amit még nem fejtettem ki, megpróbálom most röviden néhány mondatban ezt is kifejteni, és ez pedig a gazdasági jövőképünk. Nagyon fontos, mert enélkül nem maradunk meg itt a Kárpát-medencében. Az nyilvánvaló, és arról több szót már nem is szeretnék ejteni, hogy antiglobalisták vagyunk, nem akarjuk azt a típusú globalizmust, amit látunk ma már egyre több helyen a világban, ami meg akarja fosztani az embereket az alapvető szabadság jogaitól. Ezt ugye megint csak a Covid diktatúra idején jól tesztelték, és úgy látszott, hogy működött is. Mert nem volt akkora ellenállás, amekkora ellenállásnak lennie kellett volna, és látjuk ezt ezernyi területen, ezernyi téren. A kérdés az, hogy ha a globalisták, ha a globalizmus ellen megyünk, akkor milyen gazdasági koncepció az, ami mentén működőképessé is tudjuk tenni a hazánkat, az országunkat. És ezzel kapcsolatban egy nagyon-nagyon fontos dolgot szeretnék elmondani, ami az európai hazafias erőknek is szól, mert látok ezen a téren komoly problémákat. Komoly probléma az például az, hogy mivel itt van Thierry barátom, nagyon jó barátom Hollandiából, egy holland parlamenti párt elnöke. Ezért kifejezetten Thierrynek mondom, örülök, hogy szinkrontolmácsolás van, úgyhogy ezt érti. Van egy kérdésem hozzá, Thierry. Geert Wilders, a Fidesz szövetségese, akit ugyanúgy a nemzeti oldalra sorolnak, mint téged vagy engem, aki ugyanúgy nemzeti radikálisnak, antiglobalistának ismert itt Magyarországon, magyar a felesége, tehát sokat jár Magyarországra, jön is a Fidesz rendezvényére. Ő most komoly esélye van arra, hogy végre megállítsa esetleg a migrációt, hogy Hollandia miniszterelnöke legyen. Az a kérdésem, Thierry, hozzád, hogy Geert Wilders Izrael miniszterelnöke akar lenni, vagy Hollandia miniszterelnöke? A megszólalásai, vagy akár csak a Twitter, most X-nek nevezzük, oldalon közzétett bejegyzései alapján nem tudom eldönteni. Nem tudom eldönteni, hogy miért van az, hogy az európai nemzeti erőknek választani kell oldalt. Akár az izraeli-palesztin konfliktusban. Miért van az, hogy tegnap előtt Strasbourgban én azért nem tudtam felszólalni a migrációval és antiglobalista, korlátozó intézkedésekkel kapcsolatban, mert nem jutott rá idő,
Ugyanis jóval az idő kereten, ahogy most én is, túllépve vitatkoztak az európai politikusok az izraeli-palesztin válságról. Olyan szenvedélyesen, amilyet én még nem láttam az Európai Parlament épületében, mint amit most láttam Strasbourgban. Soha nem láttam az európai politikusokat olyan szenvedélyesen vitatkozni minket érintő ügyekről. A korlátozásokról, a gazdaságunk tönkretételéről, a migrációról, vagy bármilyen egyéb kérdésről. Hogy mi történt az európaiakkal? Hát az európaiak uralták az egész világot. Mi van most az európaiakkal? Miért nem tudnak az európaiak magukkal foglalkozni? Más kontinensen ez nem így működik. Ők nem az európai ügyekről vitatkozva verik össze egymást a parlamentben. Tegnap Strasbourgban majdnem tettlegességig fajult a vita. Én csak ültem némán. Ehhez a vitához nem szóltam hozzá. Ez nem rólunk szólt. Ezért nem szóltam hozzá. Szóval nekünk azt is látnunk kell, hogy az a fajta politika, amit a Fidesz is most Magyarországon nemzeti politikaként próbál megvalósítani, és nagyon sok európai olyan párt, akikkel nekünk alapvetően ugyanaz kellene, hogy legyen az utunk, semmi más nem csinálnak, mint a meglévő problémákból gyűlöletet faragva próbálnak maguknak minél több voksot begyűjteni, minél több hatalmat, pénzt elérni. Ugyan mit érünk el azzal, hogyha napestig szidjuk a muszlimokat, mint Geert Wilders. Meg bedaráljuk a Koránt, fölgyújtjuk a Koránt. Mit érünk el ezzel? Provokálni az iszlámot. Miért? Sokkal egyszerűbb, amit nekünk tennünk kell. Az első pont, amit az európai parlamenti választások kapcsán mondanom kell, és amit minden európai hazáját szerető erőnek képviselni kell, az az, hogy stop migráció. Nulla. Nincs migráció. Hogyha alapvetően a hazánk, a miénk, akkor nincs ilyen kérdés. Miért nem erről beszélnek az európai politikusok? Nulla migráció. Nincs tömeges migráció. Nincs vendégmunkás. Európa az európaiaké, Magyarország a magyaroké. Akkor nincsenek kulturális háborúk Európában. Ez ilyen egyszerű. És ugyan mi problémánk van nekünk azzal, hogyha Katarban, Törökországban, Szaúd-Arábiában az iszlám az államvallás. Ugyan mi közünk van nekünk ehhez? Az az ő kultúrájuk, az ő tradíciójuk, az ő világuk, az ő országuk. Ha én oda megyek, mint Rómában a rómaiak, ha én oda megyek, akkor betartom az ő kultúrájukat, az ő szokásukat. Ha ők idejönnek, kötelesek betartani a mi kultúránkat, a mi szokásainkat. Ez ilyen egyszerű. Katar megrendezi a labdarúgó világbajnokságot, és elmennek oda úgynevezett nyugatiak a szivárványos zászlóval provokálni, LMBTQ propagandát csinálni. Provokáció. Minden tömeges migráció konfliktusokhoz vezetett a történelem során. Konfliktusokhoz, háborúkhoz, pogromokhoz. Azt kell megállítani. És minden civilizációnak tisztelni kell egymást. Tisztelnünk kell nekünk is akár az iszlám civilizációt, nekik pedig az északi civilizációt. Ez ilyen egyszerű. És akkor tudunk egymással kereskedni, gazdasági kapcsolatokat létesíteni. Utazásaim során, kizárólag politikusokkal találkozva, diplomatákkal és politikusokkal, soha, sem Angolában, sem az öbölmenti országok esetében, soha egyetlen egy politikus, sem a repülőn Luandától Dubaig, amikor jöttem az Interparlamentáris Unió közgyűléséről, egy iraki és egy kambodzsai képviselő között ülve végig beszélgettünk a világpolitikáról, soha senkiben nem merül föl, sehol a világ egyik pontján sem, hogy nekünk ki kéne nyitnunk a határainkat. Ezt nem ők követelik meg tőlünk. Ők itt vannak. Budapesten vannak, meg Brüsszelben vannak. Ezt kell mindenkinek megérteni. Őket kell legyőzni. Erre kell minden erőnket fordítani. Izrael megoldja a saját problémáit. Az iszlám világ is megoldja a saját problémáit. De mi európaiak és magyarok mikor oldjuk meg végre a saját problémáinkat?
Nem akarunk világkormányt. Nem akarunk globális kormányzást. A világkormányzás minden formáját elutasítjuk. Legyen az politikai, legyen az gazdasági, vagy legyen az akár az egészségünket érintő, mint a WHO szerződés. Mindent elutasítunk. És akkor legvégül a gazdasági felemelkedésünk lehetőségei Magyarországra fókuszálva röviden az idő miatt. Iparpolitika, méghozzá erőltetett iparpolitika helyett strukturális politikát, ami strukturális váltást, átalakítást, alkalmazkodást jelent. Mi az, amit ma látunk? Mi az az erőltetett iparpolitika, amit így nevezünk? A Fidesz egyetlen egy gazdasági innovációja, hogy legyünk akkumulátorgyár nagyhatalom. Fantasztikus. Nem vagyok minden akkumulátorgyár ellensége, lehet a sivatag közepén építeni, mint Texasban. De az, hogy Magyarországon, mondjuk Debrecen, most ugyanezt látjuk Szegeden, mellé és más helyekre a legjobb minőségi termőföldünk helyére, azt nem fölszántva, legyalulva, hogy még az utódaink se tudjanak majd ott mezőgazdasági termelést folytatni, átadni azoknak a multinacionális cégeknek, akik semmi más nem tesznek, mint a németországi gyökerű globális nagyvállalatok érdekeit akarják kiszolgálni. Hiszen az autógyárakat, a BMW-t, a Mercedes és a többieket szolgálják ki itt Magyarországon. Ez a politika magyar ellenes politika. És általában a Fidesz gazdaságpolitikája azért magyar ellenes politika, mert miközben a globális nagyokat támogatja, valójában nem ad támogatást a magyar KKV-szektornak, a magyar mezőgazdaságnak, a magyar dolgozónak, a magyar embereknek. Ez a hatalmas nagy probléma vele. Az, hogy egy olyan gazdaságot alakított ki, ahol az alapanyagot külföldről behozzák. Külföldi, globális nagy tőke működteti a gyárat. Adókedvezményekkel, infrastruktúraépítéssel, egyebekkel. A magyar be se tud szállítani az akkumulátorgyárba. És a végén nem is magyarok dolgoznak majd ott, hanem vendégmunkások, mára ez is kiderült. Hol van ebben a történetben a magyarok érdeke? Ebben a történetben a hosszú távon nincs magyar érdek ebben a formájában, ahogy mondtam. Biztos lehetne alkalmas megoldásokat is találni, de nem ebben a formában. Helyette mi az, amit mi mondunk? Mi azt mondjuk, hogy strukturális politika kell, tehát megnézni, hol kell változtatni a gazdaságunk szerkezetén. Meg kell nézni azt, hogy mondjuk mennyi az általunk sokat emlegetett élelmiszeripar részesedése. És akkor elég lesújtó az adat. Meg kell nézni, hogy kik azok, akik a legnagyobb támogatásokat kapják, a legnagyobb szeletet hasítják ki abból, ami állami beavatkozás, és akkor olyanokat találunk, mint például a sokak között mondjuk a gyógyszeripar. Magasan kiemelkedik a gyógyszeripar. Az a gyógyszeripar, ami megöli az embereket. Azt kell, hogy mondjam, megöli az embereket. És nem csak a Covid óta látjuk ezt, hanem a hétköznapokon. Nekem külföldi barátaim, amikor itt vannak, és mondjuk 3 napot eltöltenek, 2 dolgot szoktak mindig elmondani a nyugati barátaim. Az egyik, figyelj már, a magyarok miért nem mosolyognak az utcán? Ez egyik, amit mondanak. Erről ugye mi magyarok sokat tudnánk mesélni. De nem csak mi magyarok, kelet-európaiak, azért Bulgáriával is hasonló a helyzet. Olyan történelmünk volt, olyan megszállások voltak az életünkben, és van jelenleg is olyan sanyarú a gazdasági helyzetünk, hogy nincs miért mosolyogni. De a másik nagyon fontos dolog, amit mondanak, hogy látjátok, bekapcsol az ember egy tévét, csak a gyógyszeripar reklámai jönnek szembe a ti országotokba. Ezért. Nézzétek meg, hogy milyen szeletet hasít ki a gyógyszeripar Magyarországon, miközben a termelés szempontjából szinte semmit nem tesz hozzá a magyar gazdasághoz. Nincs hasznunk belőle, csak viszi a pénzt és teszi tönkre sok ember egészségét. Ez nem jó. Nem erre kell tehát helyezni a hangsúlyt, hanem meg kell nézni a vidéket, hogyan lehet feltámasztani. Meg kell nézni, hogy mi az, amiben jók vagyunk. Budapest jó a turizmusban. Milyen turisztikai fejlesztések vannak Budapesten? 0, semmi. Milyenek az utak állapota, akár Budapesten, járhatatlanok az útjaink. Nem arra költenek, amiben óriási potenciál van.
Miközben rengeteg turista jön Magyarországra, nem? Repülőgépet akar, vagy repülőteret akar venni most a kormány. Először tegye rendbe Budapest, a turista majd ide fog találni, így vagy úgy. Meg lesz majd magántőke, aki beszáll a repülőtérbe, ha sokan jönnek. Márpedig sokan jönnek Magyarországra. És ha már Budapestet említettem, ugye vidéken. Mi a helyzet vidéken? Teljesen elnéptelenedik a magyar vidék. Kihal a magyarság vidékről. A mi vidékünkön, a Délalföldön azokat a tanyákat, amiknek a környéke gyönyörűen rendben volt tartva, ahol megművelték a földeket még, amikor én gyerek voltam. Most cigányok veszik meg ezeket a tanyákat, már nem csak magyarországiak, jönnek Romániából, Erdélyből is. Ami a földeket illeti, az elmúlt 10 esztendőben a Fidesz egy nagy birtokrendszert alakított ki. A nagy birtokrendszer a kis birtokrendszer helyett, amit Ángyán professzor úr mondott annak idején. Ez biztos, hogy nem alapozza meg a magyar jövőt, így a magyarság halálra van ítélve, nem csak Budapesten, hanem vidéken is. Ezzel szemben mi azt mondjuk, hogy nézzük meg, milyen lehetőségeink vannak. Támasszuk fel az élelmiszeripart állami beavatkozással. Az állam jelenleg is beavatkozik a gazdaságba, csak a globális nagyok oldalán, mi pedig a magyar emberek, a magyarok oldalán akarunk beavatkozni a magyar gazdasági folyamatokba, és talpra akarjuk állítani a magyar gazdaságot vidéken és Budapesten is. És ez egy hosszú távú program, hosszú távon kell gondolkodni, amikor gazdaságot akarunk megreformálni, és strukturális javításokat akarunk a gazdaságban. És van még egy fontos dolog, piacot kell találni. A piacokról már beszéltem. Orbán Viktor hol fog piacokat találni? Hogyan megy Izrael legkeményebb szövetségeseként úgy, hogy mondjuk egyetlen egy szót nem ejt arról, hogy jelenleg, most tegnap előtt Strasbourgban a palesztin képviselő által elmondott hivatalos adatok, amit nem javított ki a jelenlévő izraeli képviselő sem, az 10 000 gyermek meggyilkolásáról szólt. Tehát még egyszer mondom, 10 000 gyermeket öltek meg egy Budapestnél kisebb méretű területen néhány hónap alatt. Hát ha ez nem népirtás, akkor mi a népirtás? És ilyenkor senki nem szólal meg Brüsszelben. És Orbán Viktor nem szólal meg a budapesti országgyűlésben. Ezzel a politikával, ahol legalább a humanitárius katasztrófa esetében felemelni a szavát, ezzel a politikával hiába megy a türk tanácsba legközelebb Kipcsakokról mesélni. Törökország nem fog vele majd kereskedni, vagy gazdasági kapcsolatokat létesíteni. Hogyan megy az öbölmenti országokba? Hogyan megy Katarba? Hogyan megy ezekbe a dúsgazdag országokba, ahol sivatag van, de rengeteg pénz? Ennél jobb piac nem lehet a magyar gazdaság számára, mint ami ott van. Mindent el tudunk ott adni. 25 000 magyar méhész család megy most jelenleg tönkre. Nem a méhek, hanem a magyarok, akik méhészkednek. És sorban állnának a magyar mézért az öbölmenti országokban. Nekem mondták ottani diplomaták. Tett egyetlen egy lépés mondjuk az agrárminiszter ez ügyben? Semmit nem tett. Nekem kell tárgyalni mondjuk majd a katari nagykövettel erről, hogy magyar méhészek hogy vigyék ki a portékájukat. Hát ebben a helyzetben tehát Magyarország, ha megtalálja a piacait, a nemzetközi piacait, a kölcsönös tisztelet alapján, elmondva, hogy nem csak gazdasági kapcsolatokat akarunk, de ha a migráció nincs, akkor tudjuk egymás kultúráját tisztelni, nincsenek konfliktusok közöttünk, és mellesleg még azt is el tudjuk magyarázni ebben a gazdasági és világpolitikai összefüggésben, hogy az, hogy nyugati civilizáció, kedves barátaim, az tévedés. Nincs olyan, hogy nyugati civilizáció. Olyan van, hogy északi civilizáció. A holland, a német, a magyar, a bolgár, az orosz egy civilizáció. Az egy mesterséges kitaláció, hogy van nyugat és van kelet itt Európában. Nincs ilyen, kedves barátaim. Ha megnézzük a történelmünket, ha megnézzük az orosz nép keletkezését, akkor látjuk, hogy még a vikingekkel is van közös szál. Ha megnézzük a kultúrájukat, megnézzük a klasszikus zenét, az európai klasszikus zenét, látjuk, hogy az oroszok ehhez a civilizációhoz tartoznak. Ha megnézzük a folyamatokat,
Ha megnézzük a politikájukat, ez egy civilizáció. Ugyanaz történt velük, még a kommunizmus is. Marx és Engels honnan jött? Még az is egy civilizáció. De jelenleg, ha ránézzünk Oroszország térképére, Oroszország térképe mi az, amit mutat nekünk? Hogy ők még megtartották azt a területet, amit tulajdonképpen gyarmatosítottak. Ők arra terjeszkedtek, a nyugatiak Amerika felé terjeszkedtek, ők megtartották egy hatalmas birodalom, még mindig Oroszország. Ugyanazok a folyamatok játszottak le, ők kelet felé terjeszkedtek, a nyugatiak az Atlanti-óceánon túlra. Olyan nincs tehát, hogy nyugati és keleti civilizáció Európán belül. Egy civilizáció van, északi civilizáció, és van az észak-amerikai civilizáció Kanadával és az Egyesült Államokkal, az az első civilizáció, ami nem tradíciókra épült. Európa és az északi civilizáció tradíciókra épült. Ebből jött létre, ezt táplálja a mi szövetségünket a mai napig. Ebben a világban, ebben a világpolitikai és világgazdasági egyensúlyban sok mindennek helye van, még az új Sejem útnak is helye van, mert azt az egyensúlyt helyreállítja, ami volt a középkor előtt. Ami volt az Amerika gyarmatosítása előtt. Kína a legtöbb, akár a találmányok tekintetében, gazdasági mutatók tekintetében megelőzte a 15. század előtti Európát. Nagyon kevesen tudják. Ennek a két világnak, két civilizációnak, a keleti, kínai, vagy akár a japán civilizációnak kereskedni kell, gazdasági kapcsolatokat kell létesítenie Európával, de nem akarunk Kína gyarmata sem lenni. És az Amerikai Egyesült Államokra sem mondom azt, hogy nincs rájuk szükség. A következő évtizedekben Amerika még mindig vezető hatalom lesz. Még mindig erős gazdaság lesz. Ha lesz egyszer egy olyan amerikai elnök, én remélem megtalálom, azért ott van mondjuk Kennedy úr, aki nagyon jókat mondott, és úgy tudom, Thierry barátom is találkozott vele az Amerikai Egyesült Államokban, de nem csak Kennedy az egyik jól hangzó név az elnökjelöltek között, aki az Amerikai Egyesült Államokból is képvisel azt a politikát, hogy ki kell vonulniuk a világ csendőr szerepéből. Akkor tudunk gazdasági kapcsolatokat létesíteni az Amerikai Egyesült Államokkal. Jelenleg nem tudunk, mert gyarmati sorban vagyunk. Ezen kell változtatni, ez új amerikai vezetés kell. Sok sikert nekik hozzá, nem lesz könnyű dolguk, hogy a Deep State-et, az amerikai háttérhatalmat le tudják valahogy küzdeni. Nekünk azonban Magyarországon, ahogy mondtam, tehát van koncepciónk, tudjuk, hogy mit akarunk. Ehhez, hogy ezt az utat, ezt a nagyon-nagyon-nagyon nehéz utat végigjárjuk, és ahhoz, hogy ez az egész koncepció működjön, ahhoz nem más, és nem is lehet más a célunk és a feladatunk, mint a győzelem. Ezt nem fogják könnyen adni. Hogyha egységesek maradunk, ha egységbe tömörülünk itt Magyarországon, a nemzeti erők továbbra is így együtt haladnak ezen az úton, ha Európában ezek a szövetségek erősek maradnak, és megtaláljuk a globalisták ellen a nagyvilágban is a szövetségeseinket, akkor tudunk győzni. És ha győztünk, akkor rendbe tesszük Magyarországot. És egy ilyen gazdasággal egy gyarapodó Magyarország lesz, ahol földet osztanak, ahol benépesítik a vidéket, ott lesznek majd gyermekek is, ott lesznek majd boldog, mosolygó magyar családok, és nem olyan statisztikai évet zárunk, mint a tavalyi esztendő, ahol az eddigi történelmünk során a legkevesebb gyermek született. Úgyhogy ez a nemes feladat vár tehát ránk. Ezzel a misszióval hívlak benneteket további küzdelemre, harcra, és ahogy eddig mondtuk, csak úgy tovább fel a győzelemre. Köszönöm, hogy eljöttetek.